Sziasztok! Köszöntelek titeket a csatornán. Arra gondoltam, hogy a nyári hónapokban olyan témákat fogok érinteni, amelyeket ti kérdeztetek, ami nagyon gyakran előfordul, és az egyik ilyen az öntött vasserpenyőnek az előkészítése, a használata, és arra gondoltam, hogy megmutatom nektek, hogyan lehet egy nagyon elrozsdázott, elkopott, elhanyagolt vasserpenyőt újraéleszteni. Az öntött vasserpenyőim körülbelül 8 éve vannak nálam. Sose gondoltam volna, hogy valamikor majd visszatérek a vasserpenyő használathoz. Emlékszem, még gyerekkoromban nagymamámnak volt egy ilyen szettje, de úgy gondolom, hogy minden falubeli háziasszonynak volt egy ilyen vaslábas szettje, ilyen egy kisebb, közepes, nagyobb méret, és a kisebbikben készült a tojásos rántotta, a tükörtojás, és emlékszem, hogy nála ettem a legfinomabb rántottákat. Persze tudom, hogy ehhez hozzájárult a nagyon finom házi tojás és nagyon finom disznózsír is, de emlékszem arra az érzésre, arra egy kicsit megvető érzésre, hogy nagymama most már egy kicsit újítani kéne, és át kéne térni teflonra. Hát hogy néznek ki ezek a vaslábasok, és te még mindig ebben sütöd a tojást? De visszagondolva, nagymama nagyon jól tudta, hogy milyen jól működik ez a jól bejáratott vaslábas. Úgyhogy arra gondoltam, hogy hagyom elrozsdázni az egyik kedvenc serpenyőmet, és megmutatom nektek, ha van szerencsétek ilyet beszerezni, hogy hogyan tudjátok újraéleszteni és jól bejáratni, hogy lehetőleg mi is ugyanolyan finom rántottát tudjunk készíteni, mint annak idején a nagyszüleink. Itt van a kedvenc vasserpenyőm, hagytam elrozsdázni, azt fogom csinálni, hogy jól átmosom, átdörzsölöm, ilyen fémszálas dörzsével is, ha kell, hogy jöjjön le róla a rozsdaréteg, és mosogatószert is fogok most egyszer használni, de amúgy a használatok között igyekszem kerülni a mosogatószert. Ami kifejezetten nem ajánlott, az a cif, mert a vas porózus, és bele tud menni a pórusaiba a szer, és ezt nem szeretnénk majd az ételünkben újra látni. Szóval ezt ki fogom jól dörzsölni, és felhevítem majd, amikor már viszonylag tiszta. Ha van lehetőségetek hamuba tenni egy éjszakára, forró hamuba beledugni, letakarni, kívül-belül érje a hamu, és az minden ráégett réteget, előző réteget, ami rajta volt, az le kéne szedjen róla, és nem marad más, csak a nyers vas, és akkor át lehet ugrani ezt a nagyon intenzív sikálást, hogyha nem szeretnétek dörzsölni, de ha csak ilyen, mint az enyém, és nincs rajta 10 000 másik ráégett réteg, mint nagymamámnak volt, egy jó vastag réteg volt már rajta, akkor lehet csak így elmosni szappanos vízzel. Ha úgy érzitek, hogy egy kis dörzsés kéne hozzá, akkor lehet hozzá valamilyen szemcsés dolgot is használni. Én például néha szoktam kávézacot, vagy sót, vagy kukoricadarát, mikor mi van kéznél, azt használni, és ez segít a dörzsölésben, hogyha valami oda tapadna a használatok között. De általában olyan jó tapadásgátló lesz, hogy nem szokott különösebben oda tapadni bármi is. Nekem most volt itt kéznél kukoricadara, úgyhogy egy kicsit beszórom vele, és átdörzsölöm ezzel.
Még egy kicsit súrolok rajta. Érdemes a nyellét is mindenütt, ahol elrozsdázhatott. Szerintem ez most már elég jó lett. Szépen áttörölgetem, és felhevítem. A vasserpenyőkről azt érdemes tudni, hogy jó barátja az olaj, és nem jó barátja a víz. Most felhevítem, még látszik enyhén rozsda rajta, fel fogom hevíteni, és bekenem vékonyan olajjal. Egészen jól felhevült. Hú, remélem látszik a füstölés, visszajön a füst. Felhevült, úgyhogy most lekapcsolom, és vékony rétegben be fogom kenni olajjal. Itt most olívaolajat használok, használtam már len olajat is, használtam már kókuszsírt is, nekem most ez van itt kéznél, többnyire ezzel szoktam karban tartani a vasserpenyőimet. Vékony rétegben elkenem rajta, egy kis puha pamutrongyal, ami már olajos ezelőttről, és mindenütt bekenem kívül, alul. Valószínűleg nem a legjobb itt az üveg főzőlap felett lógatni a forró serpenyőt. Mindenütt kapott egy vékony olajréteget, úgyhogy most azt fogom csinálni, hogy beteszem a sütőbe 180-200 fokra, és egy órányit fogom ott égetni. Ha nem szeretnétek befüstölni a konyhátokat, és van lehetőségetek egy kinti zárt grillt használni, vagy falusi kemencét, akkor oda is be lehet tenni. A lényeg az, hogy nagyon forró helyen legyen, és ez az olajréteg rátapadjon a vasserpenyőre. Az olajok, zsírok közül használhatok bármit, aminek magas az égési foka. Én használtam már lenolajat is, mert azt is ajánlják hozzá, nyers lenolajat ráadásul, de annak nagyon alacsony az égési foka is, nagyon büdös lett tőle, bejárta ez a sült, égett olajszag az egész házat, úgyhogy inkább maradok az olívaolajnál, a kókuszsírnál, ha lenne disznózsírom, akkor akár disznózsírral, bármilyen olyan olaj, aminek magas az égési foka. Láttam már olyat is, aki évente újra égeti a serpenyőit, időnként a sok használat miatt időnként újra kezeli a serpenyőit így ráégetéssel. Én a 8 év alatt a folyamatos olajos karbantartás miatt nem éreztem szükségét annak, hogy kiégessem sütőben is,
de lehet egyszerre többet is, hogyha nem úgy jártok el, mint én. Arra kell figyelni a vaserpenyőknél, hogy használat után maradjon száraz. Én vissza szoktam tenni a főzőlapra, és miután felhevült, ugyanúgy, ahogy az előbb mutattam nektek, vékonyan, nagyon vékonyan bekenem olajjal, és akkor ez lesz a tapadásmentes anyag. Kicsit később van, káosz van a konyhámban, de most van egy csendes 10 percem megmutatni nektek. Végzett a sütőm, közben nem voltunk itthon, és hagytam, hogy magától kihűljön, vagy lehűljön. Még langyos a fogója, és ilyen lett. Most másodjára csak egy kevés olajat fogok beleönteni, nagyon kevés elég, mert nem fogja úgy szívni az olajat. És ezen is, és most is szépen eloszlatom. A hátulján megmaradt egy néhány rácsnak a nyoma, ezért most biztosan fejjel lefelé fogom tenni. Nem kötelező, de akkor nem marad meg a rács nyoma. Érződik is, hogy nem szívja most már annyira az olajat. Ez a második égetés, szerintem ez csak ilyen, tényleg ilyen biztonsági óvintézkedésből van. Betettem a sütőbe, fejjel lefelé, és hagyni fogom még egy órán át. Másik nap van, az este hagytam a serpenyőt kihűlni a sütőben, és ilyen lett. Lehet, hogy visszaadja a kamera, hogy helyenként egy kicsit, mintha foltos maradt volna. Nem szívta be egyenlően az olajat, de érződik, látszik, hogy rá van égetődve az olaj, úgyhogy merem remélni, hogy ez nem fog letapadni. Mindjárt kipróbálom rántottával és tükörtojással. Az alja, azért látszik itt az alján, hogy hol volt rozsdás, és a rácsok nyoma is megmaradt, de felettébb nem aggódom ezen. A használat során úgyis majd kialakul rajta még egy ilyen olajréteg, és nem fog rozsdázni még egyszer, hogyha rendszeresen használva van és karban tartva. A vasserpenyőről azt mondják, hogy jól fel kell hevíteni, és amikor már szinte füstölök, és érződik, hogy jó forró, akkor kell hozzáadni az olajat és az ételt, amit sütni akarunk benne, mert akkor nagyobb eséllyel nem fog letapadni. És még annyiban másabb, mint a teflon, mint a bevonatos serpenyők, hogy ennél azért több zsíradékot kell használni, de mi úgy általában nem félünk a zsíradéktól, és nem hiszünk ebben a teljesen zsíradékmentes sütésben, főzésben. Jó, most már elég forró, úgyhogy oda fogom tenni a tükörtojást. Érdekesen látszik, hogy nem tapad a zsír, nem szívja magába a vasedény most a zsíradékot, úgyhogy biztosan ki fog jönni a tükörtojás. Leeső farmer darabokból készítettem egy ilyen fogót a nyelére, mert fel tud forrósodni. Például, hogyha palacsintát sütök és sokáig van használva, akkor a nyele is jól felforrósodik. Vagy hogyha a sütőbe teszem, azért is szeretem a vasedényt, mert innen a főzőlapról mehet egyenesen a sütőbe, és nem kell edényt cserélgetni, én emiatt is szeretem. De amúgy egy konyharuha is megteszi, viszont azt hajlamos vagyok elfelejteni, rátenni. Ha ez rajta van, akkor kevesebb az esély annak, hogy elfelejtkezem róla.
És akkor most már kiveszem a tojást. Egy picurit kellett feszegetni, de nem vészes. Kisebb fokon is készíthettem volna, de kijött. A vasedényben először is érdemes valami zsírosat sütni, mint a szalonna, ami ontja magából a zsírt, nem pedig beszívja a zsírt, mert akkor jól be tudja járni a vasat is. Hát én most tükörtojással is rántottával, meglátjuk, hogy boldogul a rántottával. Amúgy én fém eszközöket is szoktam használni a vasserpenyőben, de tudom, hogy nem kifejezetten ajánlott. Persze vigyázok rá, hogy ne kaparjam meg. Szépen kijön. Okay. Szépen kijött, nem tapadt le. Én ilyenkor nem szoktam vízzel elmosni, hanem tartok itt egy kis rongyot, és ezzel kitörlöm. Ez már eléggé olajos az előző használatok miatt, de ha nagyon-nagyon olajos lesz ez a rongyom, ezt eldobom, és teszek ide egy másik kis rongyot. Várok egy keveset, amíg picit hűl a serpenyő, és csak utána fogom kitörölni. Hogyha mégis valami letapadt volna, akkor igyekszek még melegen elmosni, mert sokkal könnyebb, mint mikor rászárad. Visszateszem a hőre, egy kicsit felhevítem, és bekenem egy csepp olajjal, eloszlatom ezzel a rongyal, eloszlatom rajta az olajat, hagyom kihűlni, és mehet a szekrénybe, használható a következő sütésnél. A vasserpenyőről még azt szerettem volna mondani, hogy minél többet van használva, annál jobb és jobb lesz. Azt hiszem, mindent elmondtam a serpenyőről, talán egy dolgot kihagytam, hogy nem szoktam mosogatógépbe tenni, mert nem akarom, hogy sokáig legyen vízben, és megszívja magát vegyszerrel, hogyha a pórusai kinyílnak. Én gyorsan inkább elmosom, és visszahevítem. Mosogatószert nagyon keveset szoktam néha használni rá, inkább használok természetesebb dolgokat, mint a kávézac, vagy só, vagy szódabikarbóna hasonló, hogyha kell, de igazából nagyon ritkán szokott kelleni. A 12 éves fiam is előszeretettel használja, minden vasárnap omlettát készít magának, most a nyári szünetben gyakrabban. Nálunk ezek az edények állandó körforgásban vannak. Azt hiszem, valaki kérdezte, hogy nem szokott-e megavasodni az olaj benne. Nem szokott. Így, hogyha vissza van hevítve az olaj és ráég, akkor nem szokott az olaj megavasodni, és amúgy is túl gyakran használjuk ahhoz, hogy megavasodna. De szerintem ebben az is közrejátszik, hogy vissza van téve a hőre, és fel van hevítve, és akkor az olaj is forró, és egy kicsit lehet, hogy ez tartósítja rajta az olajat. Nem tudom, mindenképp gyakran van használva, és nincs esélye sem megavasodni. Köszönöm, hogy velem voltatok, remélem hasznosnak találtátok ezt a videót, hogyha van bármiféle megjegyzésetek, vagy kiegészítenétek, amit mondtam, írjátok meg nyugodtan a komment szekcióban, tudunk egymástól tanulni, és én köszönöm, hogy velem voltatok, legyen nagyon szép napotok, sziasztok!